Terítéken a pincérek. A vendéglátás kulcs szereplői kapták a főszerepet a szakmakóstolón. Országos siker. Két díjjal tért haza a Ráb színpad a Madách Imre irodalmi és színjátszó napokról. 5 pontos hazai felnőtt siker. BNKK Szent Pál Akadémia 70-65. Köszöntöm nézőinket! A Bajai Televízió február 21-i szerda esti híradója már is kezdődik. A szakmakóstoló 4. egyben utolsó beszélgetésén vehettek részt a diákok a Bányai Júlia Technikum és Szakképző Iskolában február 21-én szerdán. A csaknem 1 órás eseményen ezúttal a pincér szakma került terítékre, amelynek kapcsán Weinerné Perczel Zitával és Keresztes Edittel beszélgetett a moderátor Sándor Boglárka. Az iskola fennállásának 100. évfordulója ihlette azt a pályaorientációs programsorozatot, amelyet szakmakóstoló címen indítottak el még novemberben a Bajai Szakképzési Centrum Bányai Júlia Technikum és Szakképző Iskolában. A cél az volt, hogy a tanulók meggyőződhessenek arról, milyen értéket képviselnek azok az alapszakmák, amelyeket az intézményben oktatnak. A másik szempont az volt, hogy valódi párbeszéd történjen a vendéglátás szereplői és a gyerekek között. Így a diákok nem csak arról hallanak, amit a könyvek tanítanak. Az emberi oldala, a szakmai, a fejlődés, a tanulás, maga a szakmának a változása is, mire kell figyelni, a trendek vagy a hagyományok domináljanak, és hogy milyen emberi kompetenciákra van szükség ahhoz, hogy a tanulóból egyszer csak mester szakember lehessen. És olyan lokális értékeket tudtunk bemutatni, amit én úgy gondolok, hogy a jövőben érdemesebb lenne felkarolni, és kibővíteni akár város, vagy hát egy nagyobb régiós rendezvénysorozattá is, hiszen itt rengeteg érték van, rengeteg szakmai és emberi érték van a kis közösségünkben. A rendezvény utolsó eseményén a pincér szakma került előtérbe. Szerdán Baja 3 ismert vendéglátó egységének tulajdonosa beszélgetett Sándor Boglárka újságíróval, akik több fontos dologra is felhívták a tanulók figyelmét. Keresztes Edit híradónknak elmondta, a vendéglátás kulcs szereplője a pincér, aki már a megjelenésével fontos üzenetet közvetít. Jó stressztűrő képességgel kell rendelkeznie, nélküle nem működne a rendszer, emelte ki az étterem tulajdonosa. Folyamatos fejlődésben vagyunk minden kollégámmal és minden étterem tulajdonosa, akik tanulókat alkalmazunk, hogy a gyerekeket le tudjuk kötni, hogy a gyerekeknek el tudjuk mondani, hogy mennyire fontos az, hogy mikor belép egy vendég az étterembe, az a vendég folyamatosan mosolygós arcokat, kipihent arcokat lásson, és olyan kiszolgálásban legyen része, hogy legközelebb is boldogan térjen be, és ne csak boldogan betérjen, adja tovább a hírünket, vigye mindenfelé, és minél több vendégünk. Azt gondolom, a mai világban így lesz. Weinerné Perczel Zita a szakmában rejlő lehetőségekre is felhívta a leendő vendéglátósok figyelmét. Ha szeretné és igazán szeretné ezt a pályát, akkor folyton meg lehet újulni a rengeteg italválasztékkal, azoknak az elkészítésével, aki éttermezik, aki meleg étellel foglalkozik, vagy bármiféle gyors étellel, azt is újítani és folyamatosan fejlődni. Tény is való, hogy egyébként is folyamatosan fejlődni kell ahhoz, hogy hozzám kopogtassanak be, és nem máshoz. Az esemény népszerű volt a diákok körében, sokan több beszélgetésen is részt vettek. A vendégek is beszéltek ugye a pincér szakmáról, ez csak még egy nagyobb löketet adott, hogy igenis ezt meg kell csinálni, és tényleg nehéz, meg rögös az út, és nem egyenes a céljaink eléréséhez, viszont én úgy gondolom, hogyha kellőképpen kitartóak vagyunk, és az iskola és a tanáraink támogatnak, már pedig itt olyanok a tanárok, hogy támogatnak minket, és bármiben segítenek, akkor igenis el lehet érni a céljainkat. Mind a jó oldalát, ugye mind a negatív oldalába is láthatunk betekintést, és szerintem ez egy nagyon jó dolog, amit tovább tudunk vinni, hogyha elraktározzuk, hogy milyenek szeretnénk lenni, és hogy akár az egyenes út, akár a különböző utakból is el lehet jutni egy olyan helyre, és nem is biztos, hogy egyből kell mindent, mert ugye nagyon sok lehetőségünk van erre, és ezek, hogy így ezáltal világot is láthatunk, akár egy hajós
munkával, vagy bármi mással, és én talán 3 szakmakóstolom volt, és mindegyik nagyon érdekes volt, és bemutatták, és szerintem ezzel így meg tudják szeretetni a diákokkal ezt a szakmát, hogy igenis lássanak mindent, szóval szerintem ez nagyon hasznos, és ilyen lehetne a jövőben is. Mind a szervezők, mind pedig a résztvevők bíznak abban, hogy folytathatják az előadás sorozatot. Az iskola továbbra is nagy hangsúlyt helyez arra, hogy minél több képzett szakember kerüljön a vendéglátópiacra. A szökő év miatt idén nem március 1-e, hanem február 29-e éjfél lesz a kötelező gépjármű felelősségbiztosítás határideje, közölte a Független Biztosítási Alkuszok Magyarországi Szövetsége. Annak a majdnem 80 ezer autósnak, akik az évvégi kampányban január 1-ével kötöttek új kötelező biztosítást, arra is figyelniük kell, hogy az összegnek a határidőre a biztosító számláján kell lennie. Emiatt az utolsó napon már sem a csekket, sem az internetes bankkártyás fizetést nem javasolják, mert az összeg így nem fog időben megérkezni. Február 29-én már csak a személyes befizetés és az azonnali átutalása biztos, csekken pedig legkésőbb a hétfői feladást javasolja a szövetség. A késedelmes ügyfelek nem hivatkozhatnak az értesítés hiányára. A fizetési határidő számon tartása a gépjármű forgalmi engedély szerinti üzemben tartójának felelőssége. Aki ennek nem tesz eleget, annak a határidőt követő napon törlik a szerződését, újrakötéskor pedig fedezetlenségi díjat is kell fizetnie. A díjtarifákról a Magyar Nemzeti Bank honlapján is tájékozódhatnak az autósok. Újabb fesztivál sikerrel gazdagodott a Ráb színpad és zenei közösség. Ezúttal a Rubi című előadásuk kapcsán 2 rangos díjat is hazahoztak, amely országos szintű elismerés a társulat számára. Vezetőjük Deli Géza a stúdiónkban számolt be a díjakról. Balassagyarmaton is remekelt a Ráb színpad és zenei közösség. Bajzák Valentin a Rubi című kamaradrámában nyújtott alakításáért most már 2-szer is kiérdemelte a legjobb férfi főszereplőnek járó díjat. Ugyanis tavaly a Komlói Színjátszó Fesztiválon már elnyerte ezt a kitüntetést. A 39. Madách Imre irodalmi és színjátszó napokon a legjobb rendezőnek szánt elismerést is elhozhatták, így a társulat vezetőjének munkáját is elismerte a szakmai zsűri. 24 jelentkezőből összesen 9-et engedtek fellépni, úgyhogy ha csak azt nézem, hogy a 24-ből, ami hát ha az országos társulatokat veszem, akkor az egy nagyon nagy szám. Sikerült bekerülni abba a 9-be, akik elmehettek és bemutathatták, az már önmagában számunkra egy nagy siker. Az, hogy sikerült elhozni a legjobb férfi főszereplő és a legjobb rendezői díjat, hát ez meg... Hát erre nem is találok igazából szavakat. Tulajdonképpen, ha belegondolok, akkor az amatőr színházi kultúrában, mondjuk én, mint rendező, ennél nagyobb országos elismerés, szakmai elismerés nem kaphatok. A kamaradráma sikerét az adhatja, hogy kevés szereplő játszik benne, továbbá párkapcsolati témát dolgoz fel, amivel a nézők közül sokan tudnak azonosulni, tette hozzá Deli Géza. Először nem gondolták, hogy ekkora sikere lesz az előadásnak, azonban a fesztivál másnapján már az ország több pontjára is meghívták a társulatot. Folytatta. Abszolút nem, hát főleg 2015-ben abszolút nem, mikor elkezdtünk rá készülni, semmilyen elképzelésem nem volt arról, hogy ezt majd a nézők hogy fogják venni, hogy fogják fogadni. De amikor lementek az első előadások, akkor úgy érezhető volt, hogy hú, hát ez így hat, vagy szóval úgy mindenki egy kicsit magára húzza. Úgyhogy mondhatom azt, hogy utána azért már így gyanítottuk, hogy ez újra és újra tud sikeres, népszerű lenni. A Bajai Társulat a jövőben már nagyobb fesztiválokra nem szeretné elvinni a Rubit, mégsem köszönnek el a darabtól. A tavalyi jubileumi évzárás után a társulat tagjai már újra belevetették magukat a munkába. Az idei évadban Szent Johanna életét dolgozzák fel, de a tervek között szerepel Békés Pál, a Félőlény című mesejátéka is. A Deli Gézával készült teljes beszélgetést a február 27-i Bajai Kultúra című magazin műsorunkban tekinthetik meg nézőink. Folyamatosan újítja fel az önkormányzati tulajdonú ingatlanokat a Baja Vagyon ZRT. A beruházások az épületek állagának megúvása mellett a kiadhatóságot is szolgálják.
A városban azonban sok éves lemaradásban vannak a munkával, tájékoztatta híradónkat a cég vezérigazgatója. A héten fejeződött be hivatalosan is ennek a Kossuth utcai üzletnek a teljes körű felújítása. A több mint 200 négyzetméteres helyiségben megújult a padlózat, az áramhálózat és a fűtési rendszer is. A mintegy 22 millió forintos beruházás során a szakemberek figyelembe vették a bérlők igényeit is. Ezért van az, hogy a fűtés rendszernél is nem radiátorokat tettünk, hanem padlófűtést azért, mert körbe az oldalfalakon elég magas polcok kerülnek majd vissza, és ez így a fűtés hatásfokát nagy mértékben rontaná. Egyébként egy 210 négyzetméteren 16 körbe sikerült a fűtésrendszert kialakítani. Teljes elektromos hálózat felújítás történt. A Baja Vagyon ZRT szeretne minél többet visszaforgatni az általuk kezelt ingatlanokba. A városban sok az öreg, elhanyagolt épület, amelyek közül számos önkormányzati tulajdonban van. Ezen szeretnének javítani a költségvetési keret függvényében, mondta Posgai Imre. Elég érdekes üzletileg egyébként ez a bérbeadás jelenleg, mert ugye az ingatlanok ára nagyon megugrott az utóbbi években országos szinten. Ugyanakkor a bérleti díjak nem tudják ezt követni, ezt az áremelkedést. Mégis az a véleményem, hogy nem hagyhatjuk lepusztulni az épületeinket. Tehát hullámzik ez az ingatlan ár és a bérleti díj viszonya, ez néha kinyílik, ez az óló néha szűkül, hát reméljük majd lesz olyan is, hogy a bérleti díjak is emelkednek. A kisboltok nehéz helyzetben vannak, beszűkültek a lehetőségeik. Az országos felmérések szerint évente 4-5 ezer üzletet zárnak be. A bajai tapasztalatok azonban ennél kedvezőbb képet mutatnak, tette hozzá a vezérigazgató. Közel 500 millió forintból újulhat meg a bajai önkormányzat tulajdonában levő, de a Cédrus Református Egyesített Szociális Intézmény által működtetett pszichiátriai betegek otthona. A munka tavaly ősszel vette kezdetét a tető felújításával, de már elkészültek a tervek az intézmény további korszerűsítésére. Felújítják a tetőt a Cédrus Református Egyesített Szociális Intézmény által működtetett pszichiátriai betegek otthonánál. Ez is része annak a beruházásnak, amely révén kívül belül megújul az intézmény. A csaknem 50 millió forintos fejlesztést a Református Szeretetszolgálat, mint az épület használója saját forrásból finanszírozza. A munkálatok 2023. októberében indultak el, és várhatóan március végén fejeződnek be. A Cédrus intézmény 15 éve működik a református egyház fenntartásában. A város top pluszos pályázaton nyert forrást az önkormányzati épületek energetikai beruházásaira, így ebből az összegből 150 millió forintot biztosítottak a tulajdonunkban levő pszichiátriai otthon épületének modernizálására. A Református Szeretetszolgálat további 300 millió forintot tesz ehhez hozzá annak érdekében, hogy korszerűen a törvényi paramétereknek megfelelően újuljon meg az épület. Így például a nagyméretű szobákat megszüntetik. Tájékoztatott Bánné Kis Erzsébet intézményvezető. Álmennyezet fog fölkerülni, amely egy kicsit a fűtést gazdaságosabbá tudja tenni. Új kazánok kerülnek be, a konvektoros fűtés helyett egy központi fűtés fogja, két kazán fogja ellátni a fűtést, illetve a melegvíz ellátást. Új alzatburkolatok, azután nyilván a világítás, a belső világítás, új vizes blokk fog kialakításra kerülni a női betegek számára. A munkatársak számára egy teljesen új részt alakítanak majd ki a tervek szerint, de egyéb jelentős változásokra is számítani lehet. Öltöző lesz, ahol egy nővérállás kerül kialakításra öltözővel, egy gyógyszer tároló, gyógyszerező helység, ahol nyugodtan nyilván itt a gyógyszeres ellátásról van szó, tehát ezt nyugodtan el tudják végezni. Úgyhogy
úgy gondolom, hogy egy nagyon-nagyon szép és korszerű, és a nagyméretű, ahogy mondtam, a nagyméretű szobák után, ahol volt, ahol 8-an is laktak együtt, most maximum 4 fő fog együtt élni egy légtérben. Az épület teljes korszerűsítése 2025 elejére valósulhat meg, tette hozzá az intézményvezető. A női amatőr NB1 fehér csoportjában már a 15. fordulós mérkőzéseit rendezték a hétvégén. A Bajai Női Kosárlabda Klub vendége ezúttal a Szent Pál Akadémia HSE együttese volt. A hazaiak végül győzelemmel örülhettek, így előrébb léptek a tabella 7. helyére. Február 18-án vasárnap az MNMK sportcsarnokában a Szent Pál Akadémia Hitsport Egyesületet fogadta a BNKK felnőtt csapata. Az ajkai fiaskót követően mondhatni kötelező volt a győzelem hazai pályán, hogy előrébb lépjenek lányaink a tabellán. Egy jó iramú találkozón Hilc Alexa vezérletével végül 5 pontos bajai győzelem született. A 70-65-re megnyert mérkőzést Tamás Zoltán vezetőedző értékelte. Megmondom őszintén, hogy nem várt teljesítmény jelentkezett az első fél időben. Gyakorlatilag minden bejött, sikerült egy 10 pár, majd később egy 20 pontos előnyre szert tennünk. Aztán a lányok szépen megnyugodtak, azt hitték, hogy el van dőlve a mérkőzés, de ez egy ilyen ellenfél esetében soha nem igaz. És gyakorlatilag a nyakunkra jöttek. Volt egy kis lazítás, ezt nem engedhetjük meg itt az NB1-ben, de hála Istennek egy jó védekezésváltással meg tudtuk tartani az eredményt, és még egyenlíteni sem tudtak, hála Istennek. A felnőttekre még 2 mérkőzés vár a bajnokság alapszakaszában. Kucsora Rékáék egy hosszabb szünetet követően legközelebb, március 17-én lépnek pályára Szigetszent Miklóson. Mindent megteszünk nyilvánvalóan annak érdekében, hogy biztonságos középmezőnyben végezzünk. Egyébként nem mondanám, hogy olyan nagyon rosszul állunk, most ugrottunk a tabellán előre, tehát nem vagyunk kiesési pozícióban, meg ez a piros-fehér-zöld csoportban bárhol játszik az ember, itt már kemény ellenfelek vannak, ugye hát csak NB1-jel kezdődik a bajnokság eleje. Mindent megteszünk, de azért szeretnénk a legjobbat kihozni belőle. Eközben a juniorok nagy menetelésben vannak a rájátszás piros csoportjában. Az eddig lejátszott 5 mérkőzésből 3 győzelemmel jelenleg a tabella 2. helyén várják a folytatást. A juniorok jövő hét kedden a Veretlen Beac Újbudához látogatnak. Az elmúlt hétvégén Szeged városában gyűltek össze a hazai dzsúdósok legjobbjai. Február 17-én szombaton az ifjúsági országos bajnokságon és a felnőtt nemzetközi magyar kupán a Mogyi Bajai Dzsúdóklub versenyzői remekül szerepeltek. Az utánpótlás versenyen 15 bajai lépett tatamira, és számos pontszerző helyezés mellett 3 bronzérmet is szereztek a fiatalok, Radics Maja, Orusz Blanka és Zabku Ármin révén. A felnőtt mezőnyben mindhárom bajai induló pontszerző lett. Közülük Döbrösi Álmos ezüstéremmel térhetett haza. Február 18-án a diák és a serdülő korosztály is nemzetközi mezőnyben bizonyíthatott. A vasárnapi viadalon a megszerzett érmek és helyezések mellett az egyesületek közötti pontversenyt is megnyerte a Mogyi Bajai Dzsúdóklub. Főbb híreink jönnek még egyszer, röviden. Terítéken a pincérek. A vendéglátás kulcs szereplői kapták a főszerepet a szakmakóstolón. Országos siker. 2 díjjal tért haza a Ráb színpad a Madács Imre irodalmi és színjátszó napokról. 5 pontos hazai felnőtt siker. BNKK Szent Pál Akadémia 70-65. A Bajai Televízió szerda esti híradóját látták. Friss összeállítással holnap este 6 órakor jelentkezünk ismét. Hamarosan időjárás és vízállás jelentéssel folytatjuk. Műsort készítő kollégáim nevében is köszönöm figyelmüket. Szép estét kívánok! Viszontlátásra!
Éjszaka átmenetileg ugyan nagyobb területen csökken a felhőzet, de északnyugat felől fátyol felhők érkeznek, hajnaltól pedig meg is vastagszik a felhőzet. Legkésőbb a keleti ország részben, majd délután a Dunántúlon vékonyodhat el a felhőtakaró. Gyenge eső, záporeső főként holnap fordulhat elő az északi ország részben. Az élénk északnyugati szél délire, délnyugatira fordul, hajnaltól elsősorban a nyugati ország részben megerősödik, olykor viharossá fokozódik. A legalacsonyabb éjszakai hőmérséklet többnyire 1 és 6 fok között alakul. A legmagasabb nappali hőmérséklet csütörtökön döntően 11 és 16 fok között valószínű.